Sziasztok, Zero vagyok, és ez itt a Team Fortress 2 gameplayünk második videója. És itt van velünk Husi, Hello. aki egy debil hangon, de be tudott köszönni. De most mit mondják? Na, és ebben most már veszi a hangomat is ez a nyomorult Fraps. És képzeljétek el, még nem voltunk, addig voltak egy kis problémák, illetve problémák sorozatai, és Fraps nem vette a hangomat. Na hát ez most miért volt nekünk szar? Hát azért, mert nem vette a hangomat nyilván. És nem hallott senki semmit. És ezért vagy 40 videó kukába ment, csak így tök az nem, elmondom nektek, hogy hány armás videó volt? Tehát csináltunk Daisy Taviana.com-os sorozatot, abból 4 vagy 5 videó fújtsva ment, tehát így dobhattuk a kukába. Ja. Akkor Team Fortressből volt 2, meg volt egy Minecraftos, amit én kezdtem, FideoX-es, amit én kezdtem el, de nem vette a hangomat. Na hát nagyon örültem neki. Úgyhogy újra raktak a frapszot, minden megvan, tehát minden jó, remélem, hogy veszi a hangomat. Kék vagy. Aha, hol vagy? Pirosok váltosan. Na hát én izé vagyok nyilassal, úgyhogy... Kell legyére. De hogy is nem, miért nem mennék? Itt van Fury, mivel vagy te? Szent Isten, itt csapkod téged, lecsapom, vágod? Mondják, Kösz. hogy tyú. Figyelj, de mindenki menekül. Megjött a májára, azt menekül mindenki. Belak egy helybe, Mondd meg. senki nem jön. Dick meg hota. Szerintem. Ui! Azt főszögeltem ám. Mint proxy az Enadolant. Menj már innen. Dike. Vágod, mi ez már? Hagyd nekem ennyi életem. Van fönn még egy emberke? Rajtunk Miért kívül. álltál át? Én nem álltam át, te álltál át. Mit ítélti át? Mi bajod van? Mindegy. Te beteg vagy. Mondták már, de. Segítek nekik. Hát. Mi? Nem tudod én. Nem hiszek neki semmit. Megint egy olyan spályos párbaj kéne, mint az előbb vettünk. Na, az durva Majd volt. győznénk. Hagyjuk már! Spy párbajban, hagyjuk már. Hogy győznétek ti? Kergetem a lasszót, enyém ez a szopó. És már megint énekelek. Nem tudom miért csinálom, de te És búzni. akkor még én ne énekeljek, igaz? De úgy, tényleg, szerencsétlen Husi toltogatom az, hogy miért énekel, és én így tök lazából én így énekelek. Tehát így mindig rám jön ez az 5 perc, és akkor így elkezdek énekelni. És akkor én még én vagyok a... Hát te vagy a seggfej, hogy miért énekelsz? De ez mindenki tudja, hogy te vagy nem normális, tehát hogy ez miért olyan nagy szám, tehát ez miért olyan újdonság. Na, most viszont kérek egy kis bevédést, mert én vagyok itt most a scouttal. Kódtal. Aha. Én is meg tudtam csinálni egy életen. Vittem egy táskát oda-vissza. Egyetlen egy halálom. Anya, a lábadat meg. Baszom. Egyetlen egy halálom. De úgy tényleg? Józsi néni teggeljük be. Az egyetlen egy halálod. Oks, tesó, gyere ide, geci. Te vagy itt? Húzi. De megijedtem. Zsákol a levegőbe. Valaki itt lövöldözik, de mi a szar ez? Mi ez már? De ezen a botoszeron azt nagyon gyűlölöm amúgy. Ja, amikor ugrál. De az azért van, mert nem mehetünk ám be oda. És akkor itt a lépcsőről kell mindig lőni? Gáci, így kepja Molika. Amúgy én Zero vagyok, még mindig, csak ez még a régi akkuntom, és nem akartam elveszteni benne az armát. Minden. Ezért maradt ez a nevem. Igaz, hogy Ja, biztos. te buzi vagy. Menj már innen. Na, találjunk ki egy témát. Jaj, várj, tüsszentenem kell. Action. Lehetett nagyon hallani. Eléggé. Van picsálva. Nem akartam ezt a videóban, és így beletaknyazok egyet a mikrofonba, így mekkora Komolyan? már. Nem lógatok, nyugi, ne fossá.
Bár ha akarod kapni, nyugodtan átadok neked egy kis taknyot. Nem kell kösz. Biztos? Pedig nyúlós és zöld, finom. Azt mondják rá sós. Ezt ki tudja. Lehet csoki torta ízű. Nakinél van a táska? Nakinél van a táska? Na, Tererere. Már nálam sincs. mivel vagy? Amivel, hogy muszáj. De mivel? Scouttal itt ülök. Kinnyi majd. Amúgy észrevetted, hogy nem embertől hanem botot, tehát hogyha csak mi tudjuk egymást lesz sebezni annyira. Tehát így bemész mindenhol és alig sebeznek rád. Most már engem itt nagyon elkezdtek sebezgetni. Buzi scoutok. Egy életem, egy halálom. Anyukádat a szomra vágom. Kell egy labda. Adj már egy labdát. Dispenser, adj már egy labdát. Adj már egy labdát, ez a tök menő vagyok. Az buzi. Az te voltál legalább? Te meleg átálltál, igen? És de nem direkt volt. Igen, átálltál. Jó van, gyerek. Na gyere ide, Hamersz. Gyere a mi pontunkra, Hamersz. Itt vagyok. Hol? Mindjárt. Kíváncsi vagyok, hogy mennyire menő vagy. Mennyire vagy menő, Jenő. Itt vagyok. Hol? De olyan buzi vagy, és be akartalak ölni spy-jal. Na fosol? Ja. Fosom, az előbb sokat kaptál. Ne, 30-ot vagy kaptam. Ne, az nem sok, nem. Mi volt, csak alig ütöttelek bele, tehát az 30 ütésnek számít a csöves. Te meg ott össze-vissza lövöldözted, csak 10-szer öltél meg. Tehát mégis azért van különbség. Miért lövök ennyire mellé? Most én vagyok a kancsi? Én már. Valaki viszont ott lövöldözik. Mivel vagy? Piros vagy kék? Zöld. Nem mindegy. Olyan. Zöldde vagyok. Amúgy itt vagyok kékbe. Itt aprítok. Nagyon fáj a csuklom. Ez mitől van? Mondjuk lehet, hogy sok fűrészes, vagy 40 ilyen... 40? Ilyen. 6 darab ilyen 40 mm átmérőjű vas izét kellett lereszelnem. Levágnom a fűrésszel, vas fűrésszel. Már jó, túl sok volt a kézi munka. Érted, nem? Hogy értem? Nem tudom, hát nem tudom. Ez alatt nem tudom, mit akarsz érteni. Hát ami neked jól esik, ami szíved szerint van. Rohadtul fáj amúgy. Mi a kezed? Aha. Nem tudok mivel menni. Egyszerűen már mindennel szétunom magam. Az engineer azért nem jó, ha szétlövik. Base of the turret. Base of the turret. Ne énekelj már, hülye Dani. Nem nagy bajom lesz. Ebből még. Azért nem fogják nézni a videót. Agyne. Az én hangom egy szent. Miért sérted meg? Én? Tehát nem is én. Az enyém a legszebb. Ahogyne. Jobb én, igaz? Kap a hangoddal, mit akarsz már te? Kap a hangú. Nem is kap a fogó, hogy te kap a hangú. Én még itt a legmájerebb, gyere tesó, megölhetlek. Én átmegyek a pirosakhoz, így nincs semmi élmény. Ja, engem jó ülni, igaz? Javor. Jaj, Fury itt lövöldözik. Ez meg itt jön. Ennyi ma innen, Dani. Megöltek, nem? Jaj, nem itt vagyok, júj! Nem. Megholtál! Nem talált. Jó a késed. Az alap. Tehát ez az alap késem, verkém. Én mondom neked, alap késem van.
Ez a hangeffekt, ez most már kellett, mi? Igen. Hiányzott. Tehát ennek már annyira ki kellett jönnie. Ez el sem maradhat otthon. Milyen átszával vagy? Csak mondd meg. Anyukádéval. Itt vagyok melletted, de az varjon. Ennyi már. Baj van, testvér? Baj van? Szétrobbantottak? De gagyi. Gyere, most nincs rajtam semmilyen átszó. Ja. Komolyan nincs rajtam semmilyen átszó, itt gyújtogatlak. Fölporlattál, mint a szél. És inkább elporlattál, mint a szél. Én meg itt legmájerebb. Megint meggyújtottam egy rakétást. Tam tararam dam dam dararam dam. Miért kezdtem el dúdolni? Tehát most tényleg miért van ennyire dúdolhatnékom? Jaj, tök véletlen megnyomtam a jobb klikket, itt tölöm ezeket a búzikat, azt tök véletlen megnyomtam egy jobb klikket. Tam dararam dam dam dararam. Mindenki kritikál itt. Dük. Tam dararam dam. Tam dararam dam dam És még dararam. jókat vársz az emberektől, hogy jókat írjanak neked, igaz? Mi van? Most miért engem voltogatsz? De oltottál engem, hogy én ne énekeljek. Nyugi már, veled vagyok, ne fossál, veled vagyok. Béke van, veled vagyok. Most már nem kell sírnod, itt vagyok. Én itt vagyok, ne fossál, itt leszek veled örökké. Hú vagy. Ott hát. Itt. Pirolgatom ezeket a faszokat. Itt pirolom őket. Irulom, pirulom. Egyszer a rózsaszálam. Mi van? Van gond? Dick, de megijedtem. Azt hittem megint pirossal vagyok. Elrepült. Megyek veled, tesó, ölöm mögötted. Ölöm itt hátra az emberkéket. Menjél csak. Miért? Örülj neki, legalább van, aki segít. Ki? Én. Ja. De ha nem kell, akkor nem segítek. De kell. Meg hátulról. Te maradj ott elől. Dam dararam dam dam. ez tök jó jött ki, hallod? Így leugrok, elkezdek dúdolni, és itt mindenki így belerohan a tűzbe. Na csá, nekem el kell mennem. Hova? Nem tudom. Csak fürödni mész, nem? Nem, el kell mennem. Szopadsz. Nem. Na már, a videó nem mehet nélküled tovább. Hogy nem. Dehogy? Most itt komolyan el kell menni, azt hittem maradhatsz legalább 8-ig. 9-ig, bocs. Jó is lenne baj. Kérdezd már meg, létszi. Maradhatok 9-ig? Simán. Azt mondták nem. Csá. Jó van, csá. Akkor a videó is leáll, sziasztok.